Történelem mit lehetne mondani édesapámról, de hát úgy gondoltam, hogy egy kicsit a kezdeti időszakról, hogy miért lett ő zenész, igazság szerint. Hát kezdjük akkor, ugye a nagypapa miatt volt, mert ugye a nagypapa a Kinoinál volt asztalos mester, és édesapám ott az elnöknek mondott valamilyen verset, ilyen üdvözlőt, és akkor az elnök behívta a nagypapát, és mondta, hogy bármire beirathatja a fiát, ő azt finanszírozza. És akkor édesapám akkor még nem a fúvósba gondolkodott, úgyhogy 12 évig nagyjából hegedült. De már az utolsó években már trombitált is, tehát azért vonzott a fúvósakhoz. Ő egy felejthetetlen, sajátos humorral megáldott, karizmatikus, fantasztikusan tehetséges és muzikális kürtös volt, és nagyon erőteljes személyiség volt. Különleges, egyszerre többfelé irányuló koncentrációja és egyedülálló hangszerelési képessége volt. Erre a legjobb példa, hogy amikor elkezdett zeneiskolában tanítani, azonnal azt a feladatot bízták rá, hogy fúvós zenekart is kell vezetnie. Riadtan kérdezte meg a tanár elődjét, hogy honnan lesz kotta. Neked kell írni, mert folyamatosan változni fog a gyerekállomány és a hangszerösszeállítás. Jött a válasz. Tökéletesen beszélt németül, valamint spanyolul is megtanult egy igen jó szinten, így tudott a 70-es években Magyarországra menekült chilei növendékeivel is beszélgetni. Jellegzetes mozdulata az volt, amikor középső ujjával feltolta a szemüvegét, és ilyenkor egy olyan poén jött, amitől aztán az egész zenekar fetrengett. Tehát ez mindig valami olyasmit, vagy egy olyan történetet színezett ki többszörösen, amelynek az alap története egész más volt. Nekem az egyik legemlékezetesebb az 1979-ben a Nemzetközi Gyerekév alkalmával volt, amikor az Operaházban játszottunk, szerintem akik itt vannak a nagy része emlékszik rá, aminek az volt az érdekessége, hogy ő akkor még operaházi művész volt, és TV egyenes adás közvetítette akkor ezt a fellépésünket, ahol pontosan emlékszem, hogy a Hacsaturiánnak a Gajane című balettből játszottunk kettőt, a Gopakot és a Kartáncot. És a Gopakban ugye volt a generálpauzában, ahol minden megáll az egész zenekar, egy nagyon hosszú fütty, amit mindig a Ladányi Peti klarinétos fütyült be, és a Kartánc viszont azért volt érdekes, mert az dirigálás nélkül játszottuk, hogyha emlékeztek rá, mert ahogy szétment a függöny a színpadon, a Gyuszi bácsi a függönynel, mikor még nem látta a közönség, beintett, és a függönnyel eltűnt, és a Kartáncot karmester nélkül játszottuk végig. Dumáltam, észre sem vettem, hátulról odajött, azt olyat adott, hogy... És majd megnyitó vagy záró volt. Azóta sem dumálok himnusz alatt. Oda talált ki Gyuszi bácsot Lengyelországba, és a következő történet Csecsinek. Csecsinek. Ez ilyen egyéni verseny volt, itt csak hárman voltunk az Enrique, a Ladányi, meg én. És jöttünk haza, és annyi volt a sztori, hogy a Ladányi bementek nyílni, és egy egyenruhások hozták ki. És hogy nézze, hogy csak erre így mesélte egész zenekarnak az első volt. Ladányi bement a tiltott folyosó,
ment oda, és látta, hogy vadászképpen markolnak. És fölmászott egy Mikuszra, és indítgatta. Húzogatta a ramaszt. Jó, csak az volt. És aztán két egyenruhás leszette, és hozták vissza, és tényleg visszahozták egyenruhások, és Gyuszi bácsi idesült, hogy ezt a hülye le akar tartóztatni. Igen, és megverekedett a mellére, ezt a hülye le akar tartóztatni. Óriási volt, de az egész zenekar feküdt, mert úgy adta elő, hogy hihetetlen, mint egy